Hello, sziasztok, és nagyon szép jó napot, valamint kellemes, mosolygós, vidám szombati napot kívánok mindenkinek. Üdvözlettel Frici Lovasfaluból, az autóbuszváróteremből. Nos, tisztelt hölgyeim és uraim, lányok és fiúk, ahogy láthassátok ezen a felvételen, én itt vagyok Lovasfaluban, ami természetesen nem a véletlen műve, hiszen ez egy újabb sétálós videó lesz, tőlem, Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban. Köszönöm szépen! És akkor lassacskán el is indulunk a mi kis sétánkkal, innen Lovasfaluból, konkrétan az autóbuszváróteremtől, ami egyébként itt van. És ami itt látható konkrétan, ez pedig itt ugye a lovasi katolikus templom, ami itt látható, és ott mögötte pedig a lovasi református templom látható, tehát ott a háttérben, és így néz ki tulajdonképpen Lovasnak az úgymond falu központi része. Egy kicsit hátrébb is jövök, hogy jobban beleférjen a látószögbe a két templom. Ugye ez itt elől a katolikus templom, és ott mögötte pedig a református templom látható. És ugye, ahogy mondottam, ugye itt vagyok Lovasfaluban, és azt is elmondtam az előzőjekben, hogy ez természetesen nem a véletlen műve, hiszen ez egy újabb sétálós videó lesz, tőlem Fricitől, ahogy már megszokhattátok. Ha gondoljátok, tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban. Köszönöm szépen! És akkor lassacskán el is indulunk. Amúgy ezen a szombati napon én úgy gondoltam, hogy egy újabb túraútvonalat fogunk bejárni tulajdonképpen itt Lovasfalu környékén, méghozzá a sárga sáv túraútvonalat fogom bejárni teljes egészében, ha egy mód van rá, ám bár ez nem olyan biztos, hogy teljes egészében fogom bejárni. Egy biztos, lányok és fiúk, hogy most ugye itt vagyok Lovasfaluban, és lassacskán rá is térünk a sárga sáv túraútvonalra, ami egyébként itt kezdődik a református templom előtt konkrétan. Ugye itt a háttérben a lovasi református templom látható, tehát ez itt a református templom, és akkor itt haladunk tovább. És itt nem sokára rá is térünk a sárga sáv túraútvonalra, méghozzá pillanatokon belül. Hát konkrétan itt át kell menjek a út túloldalára, hogy itt át is megyünk, és akkor valójában rá is térünk a sárga sáv túraútvonalra, ami egyébként itt kezdődik ezen a helyszínen. Hát ahogy mondottam, itt a református templom elől, itt Lovasfaluban. És akkor átjövünk ide a út túloldalára, és akkor innentől kezdve majd a sárga sávon fogunk haladni, méghozzá arrafelé a Malomvölgy irányába, mert arrafelé halad a sárga sáv túraútvonal, és így néz ki a közvetlen környezet konkrétan. És akkor rá is térünk mindjárt a sárga sávra, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható. Tehát itt látható a sárga sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése, ugye, ahogy mondottam, ez innen indul Lovasfaluból, a református templom elől. Hát íme, itt van a sárga sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése, de ugyanakkor itt látható a zöld sáv túraútvonalnak is a teljesen egyértelmű jelzése. Erről a sárga sáv túraútvonalról azt kell tudni, hogy ez innen elindul Lovasfaluból, innen a templomtértől, és tart egészen a 73-as számú főútig, míg ez a zöld sáv túraútvonal, aminek szintén itt látható a jelzése, ez is innen indul Lovasfaluból, a templomtértől, innen a református templom elől, és tart egészen Nemesvámosig, ez a bizonyos zöld sáv túraútvonal, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható. Na de mi a mai napon ezt a sárgát fogjunk golcső alá venni. Tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban. És akkor el is indulunk ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon,
aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható. Majd valamikor ezt a zöld sávot is be fogom természetesen járni, valamelyik későbbi időpontban, de hát az majd nem ebben a videóban lesz, meg nem ezen a mai napon, hanem majd egy következő alkalommal. Na, akkor haladjunk, lassan el is indulunk ezen a sárga sávon, tartsatok velem Fricivel, ebben az újabb sétálós videóban, köszönöm szépen! És akkor szépen el is indulunk itt a sárga sáv túraútvonalon, innen a református templom elől. Lovasnak a református temploma látható a felvételen, és innen indul a sárga sáv túraútvonal. És akkor haladunk is, lassacskán el is indulunk, hiszen ugye rövidek még a nappalok, és ugye a mai napon én ezt szeretném bejárni, ezt a sárga sávot, ami nem olyan hosszú, tehát nem olyan hosszú túraútvonal, nem mondanám olyan hosszúnak, de nem is olyan rövid. És akkor szépen haladunk is ezen a bizonyos sárga sávon, innen Lovasfaluból. És akkor egy körültekintést, hogy is néz ki a közvetlen környezet, íme, így néz ki a közvetlen környezet. És akkor haladunk ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. És itt látható mögöttem pedig a katolikus templom, tehát itt van a lovasi katolikus templom. Íme, ami így néz ki, tehát íme itt van a lovasi katolikus templom, és így néz ki a közvetlen környezet. Ott a háttérben pedig a lovasi református templom látható, tehát ott. És akkor szépen haladunk is ebből a sétával, innen Lovasfaluból. Tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban, és amúgy arrafelé meg Palóznak faluban, illetve Csopakfalu is konkrétan arrafelé van. És akkor el is indulunk szépen ezen a sárga sáv túraútvonalon, innen Lovasfaluból, a Szélzajé pedig elnézést és bocsátot kérek mindenkitől. Tudom, hogy szélzajos lesz a videó, de ugye fúj a szél, a szelet meg ugye nem én szabályozom. És akkor szépen haladunk is ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon, elindultunk innen Lovasfaluból, a templomtértől, és haladunk ezen a bizonyos sárga sávon. Tartsatok velem Fricivel ebben az újabb sétálós videóban, köszönöm szépen! És akkor szépen el is indultunk. És akkor egy kicsit el is hallgatok, és élvezzünk a falunak a csendjét. Amúgy egész szép kis házak vannak ebben az utcában, például ez is itten valami fantasztikusan szép, ami itt látható a háttérben. És ugyanakkor van itt egy játszótér is, ahogy látható ezen a felvételen, és így néz ki a közvetlen környezet. És akkor haladunk tovább itt ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon, tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen! És akkor itt van íme egy kis játszótér is látható itt a háttérbe. Amúgy nagyon szép kis utca, nagyon szép ez a kis utca, itt Lovasfaluban, ahogy látható ezen a felvételen. Úgy haladunk is tovább. Ez pedig itt nyilván egy tájház lesz, ami itt látható. Szépen új náttetőt kapott.
Tehát valószínű, hogy ez egy tájház lesz itten. És akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos sárgasáv túraútvonalon. Itt Lovasfalu területén, most még, de majd nem sokára elhagyjunk Lovasfalut, hiszen kimegyünk a vadonba tulajdonképpen, tehát bemegyünk majd az erdőbe. Valószínű, hogy eléggé saras lesz majd ez a mai sétám, tehát valószínű, hogy eléggé saras lesz majd az útvonal, hiszen ugye hóolvadás után vagyunk, és valószínű, hogy több mint valószínű, hogy lesz majd némi sár is, tehát én erre teljes egészében fel vagyok készülve. Hát így hát haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Itt most még Lovasfalu területén. Amúgy egy kicsit hideg van, nem mellesleg, de mondjuk ez az annak köszönhető leginkább, hogy ugye fúj a szél is ugyanakkor, és az meg nem a legkellemesebb. De hát ugye, ahogy mondottam, hogy a szelet azt nem én szabályzom, és általában mindig akkor fúj, amikor én éppen videót készítek, és ez most sincsen másként. És itt szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiakban is, köszönöm szépen. És itt nem sokára le is térünk erről a jó kis szilárd burkolatú útról, tehát itt pillanatokon belül le fogunk róla térni, és haladunk befelé majd a erdőbe, konkrétan a Malomvölgybe. Hát mi a továbbiabba nem arra felé fogunk haladni, hanem mi a továbbiabba arra felé haladunk, mert arra felé halad ez a bizonyos sárga sáv túra útvonal. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen! És akkor szépen haladunk is tovább. És akkor elhagytunk ugye a szilárd burkolatú utat, és innentől kezdve erdei utakon és túraösvényeken fogunk bóklászni, hisz ugye ezek a túraútvonalak már csak ilyenek, hogy ilyen erdei ösvények tulajdonképpen. Hát és nyilván több mint valószínű, hogy lesz némi sár is majd, tehát én erre fel vagyok készülve, hogy lesz itt majd némi sár is, ahogy beérünk ide az erdőbe, meg ugye végig a utam hátralévő részében. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. Hát igen, úgy van, ahogy gondoltam, hogy lesz némi sár. Hát íme. És akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sávon. És akkor innentől kezdve haladunk befelé a erdőbe tulajdonképpen. Magunk mögött hagytunk Lovasfalut, és most már innentől kezdve mindvégig a erdőbe fogunk haladni, egészen a utunk végéig, ami ha minden igaz, majd a 73-as számú főút lesz, hiszen ennek a sárga sáv túraútvonalnak a másik vége konkrétan a 73-as számú főúton van, egy buszmegállónál, ahol véget fog érni ez a bizonyos sárga sáv túraútvonal. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen! És akkor innentől kezdve túraösvényen haladunk, a háttérben ott látszik egy ház, tehát ott a háttérben egy ház látható, ott, de mi a továbbiabban arra felé haladunk, haladunk befelé a erdőbe tulajdonképpen. A szélzajé pedig elnézést és bocsánatot kérek mindenkitől, tudom, hogy szélzajos lesz a videó, ezért elnézést. És akkor innentől kezdve túraösvényen haladunk ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Hát ahhoz képest nem olyan sáros, tehát ahhoz képest nem olyan sáros ez a túraösvény, de hát ez nyilván a későbbiekben ez majd
több mint valószínű, hogy változni fog, hogy majd valahol majd nyakig elsüllyedünk a sárba, de hát ez most benne van a pakliba tulajdonképpen, úgyhogy haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túra útvonalon, aminek a teljes egyértelmű jelzését meg is tudom mutatni, hiszen itt van, mi majd a továbbiabban arra felé fogunk haladni, és ahogy mondottam, itt van a sárga sáv túraútvonalnak a teljesen egyértelmű jelzése, mi a továbbiabban is ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon fogunk haladni, aminek a teljesen egyértelmű jelzése itt látható, és ugyanakkor a zöld sáv túraútvonal is kísér minket, hiszen egy jó nagy szakaszon a sárga sáv túraútvonal és a zöld sáv túraútvonal tulajdonképpen egy nyomvonalon halad. Tehát haladunk is tovább mi a sárga sávon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen. És akkor haladunk tovább arra felé. Hiszen ugye, ahogy mondottam, a sárga sávot a mai napon, ezen a szombati napon megpróbálom teljes egészében bejárni. Legalábbis megpróbálom, hogy aztán mi fog majd kisülni belőle, ez majd természetesen a mai nap folyamán ki fog derülni, amúgy meg. Úgyhogy haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon, amelyről egyébként azt kell tudni, hogy ahogy mondottam már a videónak az elején, hogy ez Lovasfaluból indul ki, a református templom elől, és tart egészen a 73-as számú főútig, ahol egy buszmegálló van, és ott van vége tulajdonképpen a sárga sáv túraútvonalnak. A zöld sávról meg ugye azt kell tudni, hogy ez is Lovasfaluból indul ki a zöld sáv túraútvonal is, csak az abban a különbséggel, hogy az majd itt a későbbiekben majd ki fog ágazni a sárgából, tehát a sárga meg a zöld majd a későbbiekben el fog válni egymástól, és ugye a zöld sáv az majd halad Felsőőrs, Veszprémfajsz, illetve Nemes-Vámos irányába, mármint a zöld sáv. Majd valamikor azt is be fogom járni természetesen, de nem ezen a mai napon. A mai napon csak a sárga sáv túraútvonalat fogom bejárni, hogy tartsatok velem a továbbiabban is. Köszönöm szépen! És akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Itt a Malomvölgyben, hiszen már a Malomvölgyben vagyunk tulajdonképpen, és most egy darabig itt fogunk a Malomvölgyben sétálni. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen! És akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Lányok és fiúk, akkor haladunk. Egy kicsit szeles az idő sajnos, de ugye a szelet azt ugye, ahogy mondottam, nem én szabályozom. A szélzajai elnézést és bocsánatot kérek mindenkitől. És akkor szépen haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiakban is. Köszönöm szépen! Hát igen, egy kicsit saras az út, mert tényleg saras egy kicsit, de hát nem olyan vészes. Tehát nem olyan vészesen saras, mint amire gondoltam, de azért érzem, hogy van némi sár. Azért ez érződik, de hát bízunk benne, hogy ennél nagyobb sár nem lesz a út hátra lévő részében. De aztán meg lehet, hogy majd valahol nyakig el fogunk süllyedni a sárba. De hát van ilyen boniem, majd ezt majd meglátjunk a későbbiekben. Nos, lányok és fiúk, akkor haladunk is tovább ezen a bizonyos sárga sáv túraútvonalon. Tartsatok velem a továbbiabban is, köszönöm szépen!
Na, jányok és fiúk, lassacská le is zárom ezt a videót, és egyelőre megköszönöm a figyelmeteket, hogy itt voltatok velem ebben az újabb sétálós videóban. Természetesen ezt a sétát folytatom majd egy következő videóban. Tartsatok velem majd a következő videóban is. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, és ahogy mondottam az előzőjekben, hamarosan folytatom én ezt a sétát egy következő videóban. Tartsatok velem majd a következő videóban is, hogyha úgy gondoljátok. Ha pedig nem, hát akkor köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, de én bízok benne nagyon, hogy egy következő videóban is velem fogtok tartani, és a következő videóban fogom folytatni ennek a sárgasáv túraútvonalnak a bejárását. Itt Lovasfalu és a 73-as számú főút között. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ha tetszett ez a videó, díjazzátok egy lájkkal. Ha nem tetszett, akkor nyomjatok rá nyugodtan egy diszlájkot, illetve írjátok meg a véleményeteket a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Tartsatok velem egy következő videóban, addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra. Üdvözlettel Frici, Lovasfalu határából, a Sárgasáv túraútvonalról, és én majd a továbbiakban arra felé fogok haladni, de ez majd egy következő videó témája lesz. Addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra és egymásra. Üdvözlettel Frici, Lovasfalu környékéről, a Sárgasáv túraútvonalról. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is. Sziasztok!